Srácok és lányok, itt vagyunk a Brookhaven világában, és el fogunk indítani egy sorozatot, az lesz a cím, hogy rejtett titkok. És majd is úgy felfejtjük a titkokat, hogy mi lesz, és mi hogy. Kezdjük is el, azt ajánlom. Ez csak ilyen pici részek lesznek, lesz, ami lesz hosszú is, mindenféle. Mindegyikben csak egy titkot fogok felrejteni, de mindegy, akkor kezdünk is be. Látjátok, hogy van ez olyan kis üveg. Aki nem tudja, azt nyomjon egy lájkot. Van az üveg ott. És ha nem lejönünk, így kattingatok, mert én sem tudom, hogy hova kattint. Mindegy, hát belekattintam, akkor itt be tudtok menni. Csak ne így alulra ugorjatok, hanem ne így ugorjatok, hanem rendesen fölülre, de először, ahogy mondtam, meg kell keresni egy kombót, sajnálom, de már is. Akkor így ugorjatok bele. De előtte mi történt? Bocsi, és ezek is lányok. Akkor így kattingassatok mindenhova és ha elméletileg kinyitottátok az ajtót. Várjatok, bocsi. Ez elég furcsa számomra, de akkor csináljuk úgy. De bocsi, srácok és lányok, csak nem tudom, hogy mi történik. Akkor ezek mit csináljuk itt? Úgy menjünk lefelé még egyszer. Kattingatok. Úgy kényelnik ez a... Mondom, kattingatok. Úgy, ott kattingatok. Ott akkor tudtok így itt menni, és akkor itt vagyunk, sziasztok. És akkor így mindenféle tudtok menni, erre már nincs is titok. Ki tudjátok nyitni az ajtót, és kész. Arra szarkomra kellett rányomni. És akkor tudom, hogy ez nem volt nagy titok, de mondtam, hogy rövid kell a videó, de nyomssatok egy lájkot, sziasztok!